12. ének. Látva latin hadait Turnus lankadni, letörte lelkük a mostoha Mars, és hogy minnek szeme rajta, váltsa be már, mit ígért, irgalmatlan düregyullad, szítva szívét szilajom. Mint pún pusztákon oroszlán, hogyha vadás súlyos sebet ejt, beleszúrva szügyébe, az most érez a harchoz csak kedvet, nyakaszirtjén rázza sörényét már, s nem fél szétrágni a rabló ráhajított gerejét, míg véres szája felordít. Turnus is épp így vett lángot dühös indulatában. Majd tombolva ilyen szókkal közelít a királyhoz. Turnus nem fog késni, ürügy sem lesz, hogy a gyáva éneadák szavukat szegvén a kötést letagadják. Én megvívok. Atyám áldoz, készülj fel a Fridre. Vagy letaszítja a Tartarus ébe ma Ázsia dardán jött mentjét, ez a jobb, a latin szemléje csak ülve, és a közös szégyen szabjám egyedül teszi jóvá, vagy pedig ő győz, és neki lesz Lavinia párja. Mélységes higgadsággal szól erre Latinus. Ó, jeles ifjú vitéz, szívedben a hősi erények bármi magas heven is fornak, nekem az legyen illő. Incselek, és eseted mindegyre remegve latoljam. Rád vár Daunus atyád birodalma, a sok nagy erővel megvít vár, s kebelét kincsét felajánlja Latinus. Élhajadon nem közrangú más is Láciumban, s Laurentum mezein. Hadd mondjam, keresetlen szóval, amit nehezemre esik, de fogad csak eszedbe. Adni nekem, ki előbb is már megkérte, olyanhoz, lányom, nem lehetett, égföld egyaránt igen intett. Ám de szerettelek, ez győzött a rokonvér, s búsnőm könnye, hogy eltéptem minden köteléket. S vőm jegyesétől megfosztván vadharcba merültem. Hogy mi nyomor, Turnus, mi háború kerget azóta, látod, hisz te kivált kínlódsz, és mekkora bajtól. Két rémes vészben vesztvény csak e várfala védi úgy, ahogy Italus érdekeink, habjával a Tibris vérünktől meleg, és csontunktól őszek a síkok. Jaj, de miért habozom? Mi téboly tépdesi elmém? Hát, ha lehultán Turnusnak kész úgyis az alku, miért ne, amíg életben van, hagyjak fel a harccal? Mert mit mond a rokon Rutulus, mit Itália többi népe, ha még én hajszollak, csak a sors bene váltsa, halni, holott lányom kértett feleségül előtte. El ne feledd, ez a harc kétes. Koros édesapádon hát könyörű, akit Ardea zár, ott búsul utánad messzi hazátokban. De beszéde nem oltja haragját Turnusnak, sőt gyújtja, s a gyógymód csak betegíti. Végre, ahogy szavakat lel, ilyen válasz fakad ajkán. Vesd el, amely te derék gyötör értem, esengek a gondot, s hagyd a dicső hírért feltenni cserébe halálom. Bánni gerejjel, atyám, jobbunk kirepíteni kardot még nem erőtlen. A vér, ha sebet mi ütünk is, előtör, s anyja se jő le az isteni nő a futót betakarni asszonyi gonddal felhőkbe, s híg pára lepelbe. Ám a királyné megrettenve az új hadihírtől sírva vejére borul, s így esd alig élve a zordhoz. Turnus, e könnyekre, s ha Amáta iránt szíved érez tiszteletet, kérlek, sanyarú vénségem egyetlen gyámolates vígaszom, díszünk, aki védve Latinus roskadozó házát, az egész birodalmat is őrzöd, szűnj meg a Teukrusszal folytatni viszályod ezentúl. Bármi baj ér a csatán, ugyanaz fog sújtani Turnus engemet is. Veled együtt kell elhagynom egy gyűlölt életet. Éneást vejemül, mint rab, sose lássam. Halva szülője szavát, Lavinia,
könnye kibudjan, slánkba borult arcán lecsorog, melye nagy pirulástól egy csupa tűz már, és képét elözönli hevével. Mint amidőn csigavér cseppen le az indus ivorra, vagy ha rózsák közt a fehér lilium színe rőt lesz, arca a lánynak is úgy látszott változni színében. Szítja szerelem amaszt, a szüzet szeme nézi merően, kész már küzdeni, majd kurtán szólítja amátát. Ó, ne kísérts anya könnyeddel, kérlek, és íj igékkel engem, akit verekedni a vad Mars unszol amúgy is. Mert a halált Turnusnak sincs halogatni hatalma, és te meg Idmon menj, add tudtul a zsarnoki Frígnek nem békés szavaim. Ha a holnapi hajnal az égre rózsavörös fogatán felhajt, vörheny ragyogásban, teukruszait Rutulus népünkre ne küldje, a teukrok és rutulok közt szűnjön a harc, döntsünk mi csatázva, és ott a mezőn kéressék meg Lavínia vérrel. Így szavakat szólott, azután szaporán fut a házba, már paripáit akarjas örül halvány nyihogásuk. Pilumnus tisztelte viszont velük Orítia, színük a hószínét a szelet megelőzte futásuk. Körben a fürge lovás sereg áll, fésülve sörényük és veregetve a tomporukat teknős tenyerükkel. Ő ez alatt aranyos halavány rézzel merevített vértet köt vállára, kezébe pedig veszi kardját, s pajzsba karolva kitűzi piros kétszarvú taréját. Szabjáját Daunusnak a tűz ura adta egyébként, isteni atya a hév pengét megmártva a Styxben. Majd a nagy oszlop alatt a terem közepére letűzött Auruncus vér aktortól zsákmányul elorzott szörnyű gerejt veszi fel Szilajon, és ezt mondja kezével rázva. Jövel kopjám, akihez sohasem folyamodtam hasztalan én, az idő sürget, hajdan, ha nagy aktor, most Turnus maga hord. Ó, hagyj testét odavágnom, hagyj nyúzzam le erős kézzel, tépjen meg a vértjét, smirhától csepegő hevített vassal fodorított fürtjeivel, hadd hújjon e frík félférfi a porba. Íj harag űzi az örjöngőt, csupa láng, tüzes arca, s messzi ragyogva Szilaj szemeit felgyújtja a villám, mint amidőn bika, hogyha hevül tusakodni ijesztőn elbődülve, dühét szarvába helyezni igyekszik, s ront a fatörzseknek csapkod fel a légbe bosszúsan, s rúgva a port a porondon, a harcot ekép gyakorolja. Anyjától nyert fegyvereit forgatva a szörnyű Éneász ugyanígy készül közben viadalra, szítva szívét örvend, ez az alkú kiírtja viszájuk, s már biztatja barátait és a letörtett Júluszt. Ím ez a sors és megfontolt üzenettel a béke pontjairól fejedelmi Latinushoz követett küld. Ám a hegyeknek a másnap alig hintette be ormát fényeivel, s a habok fenekét feltartva az orrok tűzlelő paripái alig hagyták el a napnak. Mérjük, 5 kört futnak eközben, majd ugyanannyit az úton vissza. Hiszen nem játékból, hitvány nyereményért, Turnus lelkéért, véréért vívnak-e harcban. Egy vadolajfa fanyar levelű áltott a fenyéren, Faunusnak felajánlva, melyet tisztelt a hajós nép. Rá mezük aggatták hajdani fogadalmul az égi Laurentum belinek, öt kört futnak eközben, majd ugyanannyit az úton vissza. Hiszen nem játékból, hitvány nyereményért, Turnus lelkéért, véréért vívnak-e harcban. Egy vadolajfa fanyar levelű áltott a fenyéren,
Faunusnak felajánlva, melyet tisztelt a hajós nép. Rám ezük aggatták hajdani fogadalmul az égi Laurentum belinek, ha a mélyből megmenekedtek. Ám de a teukrok ilyen kegyeletre nem adva kivágták szent törzsét. Táruljon a tér tisztán a tusára. Ebbe akadt bele Éneász kelevéze keményen, mert keze eldobta, és most fogta erősen a tuskó. Rádül a dardani das, ki akarja cibálni dzsidáját, hogy kit a láb be nem ér, legalább leterítse a láncsa. Turnus azonban ilyettében felüvölt eszevesztve, Faunusom, irgalmazz, a vasat ne erezd el, esengek, s fog, te is áldott föld, kiket én sose szüntem imádni, míg szentségtek az Éneádak hada semmibe vette, mondta, s a mennyei lény erejét nem hívta hiába, mert bármint birkózott is szívós gyökerével nem nyithatta fel Éneász a fa bok harapását, semmi erővel sem. Míg így bajlódva vesződik, újra Metiszkusznak veszi föl testét a lovásznak, Daunus lánya, s ím öccse vasát viszi futva kezéhez. Megharagudva Vénusz, hogy ilyent mert tenni a nimfa, ő is fut, s a gyökérzetből kiszakítja a kopját. Felmagasodnak azok szívük, újra kigyújtja a fegyver. Ez kardjában, amaz bízik büszkén gerejében, így állnak szemközt, szomjazva, lihegve a harcot. Ám ez alatt odaszól az Olimposz örök fejedelme Júnóhoz, ki aranyfelhőn épp nézi tusájuk. Meddig tartson még? Hol lesz a határ, feleségem? Hisz tudod, és te se titkolod el, hogy mint honi istent Éneászt ide szánja a végzet a csillagos égbe. Vagy mire törsz? E hideg felhőn mi reménnyel időzöl? Illik-e isteni lényt sebesíteni emberi sebbel, Sturnus kardját, mert mi jutúrna, ha nem te segíted, adni kezébe megint, hogy erőre kapasd a veszendőt. Végre csitulj, ideje, s hallgatva hajolj a szavamra. Már ne feszítsen a folytott kín, és ekkora gondok, így szomorúk, édes szádból szívemet ne gyötörjék. Mert odaértünk, hol meg kell már állni. Te űzted szárazon és vizen, és szítottad a trószt te hatalmas harcra, s a házra csapást hoztál, nászukra síralmat, többre tilos törnöd. Szava így szólott Jupiternek. Melyre az istennő Szaturnusz lánya szerényen. Cserben a földet ezért hagytam, noha nem nagy örömmel, Sturnuszt is, te erős Jupiter, mert tudtam a terved. Másként nem látnál magam itt felhői lakomban, méltót, méltatlant szenvedni, de lenne had élén, tűzzel övezve, amint üzném vadharccal a Teukruszt. Jutúrnának igaz mondtam, hogy mentse meg öcsét, s hogy nyomorult lelkét bátrabban védje, javaltam, ám de nem úgy, hogy a húrt meghúzva kilője a vesszőt. Esküszöm irgalmazni konok folyamára a Styxnek, melyre a mennyei nép se tehet hamisan fogadalmat. Mert én már megyek is, feladom megutált viadalmam. Csak mit sorsunknak sem tilt törvénye, ma tőled azt kérem, Lácium, s a te törzsed tiszteletére, hogy boldog nászukkal majd békét, ha szereznek, mit nem bánok már, és törvény lesz a szövetség, régi nevét e vidék latin őseinek ne parancsold, sem magukat trószá teukroknak híva cserélni, s hogy vesszék a vitézviselet, változzon a nyelvük. Álljon csak Lácium, fejedelmeit adja örökre Alba, s a római fajt az itáli erény tegye nagyjá, Trója letűnt, neve is tűnjék el hát vele végképp. És elmosolyodva az emberek és a világura mondta, ó Jupiter huga, Szaturnusz hajtása te, szíved ekkora dühabján hánykódik hát kebeledben. Hagyd e haszontalanul hízlalt haragot, ne hevítsen, s én mit akarsz, adom és megadom magam is, leigáztál. Ősi szokásait, ősi nyelvét csak tartsa meg Auszon néped, enévvel együtt, és olvadjon velük össze Teukrusz törzsünk is.
Törvényt, vallást pedig adni én fogok, és egyesítem mind egynyelvű latinná. S kell keveredve az auzoni vérrel olyan faje földről, mely megelőz, meglásd Istent, embert kegyeletben, s nem lesz nép soha, mely buzgóbban imádja személyed. Juno bólint, indulatán változtat örömmel, egyben a felhőről száll fel, s elhagyja a mennyet. Majd miután mindez megvolt, mást gondol a nemző. Öccse tusájától távol, mint tartsa jutornát. Van két díra nevű, mérget lehelő csuda, mondják. Őket a fergeteg éj, meg a tartarusz ai megérát, egy nap szültes övezte is egyformán kúsza kígyók fürtjeivel fejüket, szélgyors szárnyakkal a válluk. Ott kuporognak ezek Jupiter küszöbén, a királyi szörnyű szék körül, és szítják a szegény riadalmát, hogyha mennyura rémes vészt mér rá, nyavajákat, vagy valamely vétkes várost harcokkal ijesztget. Hát egy ilyent küld most Jupiter sebesen le az égből, s jós jelként Juturna elé törekedni parancsol. S az repül, s forgószélként leviharzik a földre. Mint felhők fele fúródó vessző az idegről, melynek mérges epébe hegyét mártotta a Partus, avagy Szidon, úgyhogy nincs gyógyír vasa ellen, száll láttatlanul és árnyán tovatör csikorogva, úgy szállt és sietett a lapájra le lánya az éjnek. Írium ezredei Turnus csapatával azonban megpillantva magát sugorítja parányi madárra, mely romok ormain és temetőkben ül éjjel mindig, s durvadalával későig huhog ott a homályban. Hát egy ilyen lénynek búvik képébe e rémség, s víjog Turnus képe körül, pajzsát veregetve. Tagjait annak elönti megint vad rémület erre, s elhűl, s égre mered haja is, de torka is elfull. Míg Juturna midőn meghallja suhogni a dírát, s ráismer bomlott fürtjét megtépi azonnal, s döngeti keblét, és képét karmolja a nővér. Jaj, Turnus, hogy tudjon most kisegíteni nénéd? Vagy nyomorult én, mit tegyek én? Lángját hogyan óvjam lelkednek? Hát szállhatok így szörnyel viadalra? Nem hagyom ezt a hadat, remegek, ne riasszatok engem, szörnyű szárnyasok. Ismerem én tolcsattogástok, s öldöklő dalotok meg a nagy lelkű Jupiternek büszke parancsait. Ó, szűz csókom, hát ez az árad. Miért is tett örök életűvé? Eloroznia tőlem miért kellett a halált? Kínomtól most szabadulnék, s árva füvérem az árnyakon át, mint társa követném, s még örök életű én lennék. De mi jót lelek ebben, hogyha nem te vagy öcsém? Ó, mely föld tárja ki torkát, mennyeit engem a mánokhoz mélyére lehúzni? Ezt elmondva fejét violás fátylába borítván búsan az isteni nő lesuhant a folyam fenekére. És Éneász tör előre, ragyog markában a roppant szálfanyelű kelevész, majd így szól folytva haraggal. Mit hátrálsz, makacsul Turnus? Hova bújsz vonakodva? Nem szaladó lábbal, vadvassal vív meg az ember, mert magad álcázd bár, szedd össze erőd meg az összes cselt, mit telik tőled, de akarj fel az égbe repülni, vagy zsugorodni a föld mélő méhébe. Követlek! Az csóválja fejét. Nem ijeszt vadszózat a szádnak, döjfös. A menny az ijeszt, meg a bosszús Jupiter engem. Míg így szól, egy roppant sziklát lát meg a síkon, egy régis roppant sziklát. Ez volt a határkő, hogy bizonyítsa, kié az a rét, ha perelnek a földért. Vállán ezt kétszer hat sem vinné el oly ember, mint amin ők ma teremnek a földön e mostani korban. Ám de mohó markával a hős egyedül felemeltes futva vadul veti rá ellenségére magasról. Sem száltára azonban, sem jártára nem ismer, sem karjára, amint ama nagy sziklát veti rája, térde bicsaklik, a vér jegesen megdermed erében.
Még az üres szeleket noha szántja a szikla, de teljes útszakaszán nem bír átszállni, se sújtani célba. Mint amidőn éjjel pillánk álmos puha szender nyomja le, s úgy tetszik szaporán iramodni, hiába vágyakozunk, igyekeznénk csak, de eközben epetten összeesünk, nyelvünk leragad, s úgy elhagy az ismert testi erőt, szánk egy szót, hangot sem ad ajkunk, így gátolja a szörnyű szűz turnuszt a sikerben, bármi bátran küzd. Mire kell kebelén kusza kételj, számtalan, és szemléli rutul csapatát meg a várost, s késlekedik, mert fél, a közelgő kopja riasztja. Sem hova fusson, sem módját nem látja, az ellent hogy győzhesse le, sem szekerét, csak kocsist sem, a nénjét. Míg vár, Éneász vészes kelevézvasa villan, s jól kiszemelve, hová, testének egész erejével ráveti távolról. Nem zúg, hadigép hajított a szikla sem oly szörnyen, villám sem oly iszonyú hangon, hogyha dörögve lecsap, s a gerely röpül éjszínű szélként visz riadalmas vészt, és átveri vértje szegélyét, és át hétrétegű pajzsának szélső karimáit. Majd csikorogva csapódik a comb közepébe. Találtan térdel a térre, a tagba szakadt turnusz lebicsaklik. Felszökik, és Rutulus hada zúg, nyög a hegy körülöttük, visszaverik zajukat széltében a mély vadonerdők, az meg alázatosan szemeit szegi rá, s könyörögve karja kinyúl. Méltán sújt szól sorsom, nem is estek. Éj a szerencséddel! De ha bánata árva atyámnak hat kebeledre kicsit, kérlek, hisz apád is ilyen volt, Ankízész. Könyörülj legalább Daunusban az aggon, s adj ki, avagy ha neked tetszőbb, add élete fosztott testem vissza enyémnek. Győztél. A legyőzött látja az auzóni nép könyörög, s a tied, feleséged lett Lavínia is, ne gyűlölj hát. S áll a haragvó Éneász szeme jár le föl, ám keze késik a karddal. És már-már habozik, kezd rá mind jobban a szózat hatni, midőnem a vészes szíj fent villan a vállán, ismeretes ragyogó boglár díszével az ifjú Pallas kardöve, ki Turnus taszított a halálba, s ellensége jelét most is vállára vetette, az pedig emlékét felszív a szemébe, kegyetlen kínjainak düre gyúl, s iszonyú lesz a haragtól. Mit? Menekülni akarsz, aki még kérkedsz az enyém díszeiben? Nem, Pallas, ő pusztít el e sebbel, Pallas bosszúja vet vétkes véredre a vámot. Így szólt, és kardját izzón mellébe meríti. Annak a fagy tüstént minden tagjában elárad, s lelke az árnyakhoz búsan, keseregve lesurran. Vége.